Felgyorsult a járvány terjedése, jönnek a tömeges megbetegedések. Erről is lesz szó mai híradónkban, de előtte nézzük további híreinket röviden. Fegyelmezettség és nyugalom jellemzi Csemőt a veszélyhelyzet ellenére is. Fontos az immunerősítés, ebben hatékony segítséget nyújt a mészfogyasztás is. És metszés, lemosó permetezés, talajgondozás, ezek a legfontosabb tavaszi munkák. A Városi Televízió pénteki híradóját látják, jó estét kívánok! Felgyorsult a járvány terjedése, jönnek a tömeges megbetegedések, hangzott el az operatív törzs mai sajtótájékoztatóján. Az elmúlt 24 órában 111 új fertőzést azonosítottak az országban, ezzel 1763 főre nőtt a beazonosított betegek száma. Újabb 14 idős krónikus beteg hunyt el, így már 156 áldozatot követelt itthon a járvány. Az elmúlt napokhoz képest jobban nőtt a fertőzöttek száma, vagyis felgyorsult a járvány terjedése. Nem sokára a tömeges megbetegedések szakaszába lépünk, jelentette be ma délelőtt az országos tiszti főorvos. Müller Cecília ismertette a legfrissebb adatokat. Péntekre 1763-ra nőtt a fertőzöttek száma, és újabb 111 idős krónikus beteg hunyt el. A szociális otthonok ellenőrzése folyamatos. 12 otthonban van jelen a betegség, 3 intézményben nagyobb számban. Ma a köznevelésért felelős államtitkár is bejelentéseket tett az érettségivel kapcsolatban. Maruzsa Zoltán elmondta, a vizsgázóknak nem lesz kötelező a szájmaszk, és vírustesztet sem végeznek majd rajtuk. A május 4-én kezdődő érettségihez 6000 felügyelő tanárra lesz szükség, és az iskolák folyosóin rendőri felügyelet lesz, hogy biztosítsák a csoportosulások megakadályozását. Ballagások idén nem lesznek, ez már biztos, mondta az államtitkár. Fegyelmezettség és nyugalom jellemzi Csemőt, mondta a település polgármestere. Dr. Lakos Roland úgy fogalmazott, dicséret illeti a csemőieket, hiszen még a szokásosnál is összetartóbbak. Az önkormányzat minden segítséget megad a családoknak és az időseknek, a gyermekétkeztetés is zavartalan, senki nem maradhat ellátatlan. A költségvetési egyensúlyt is meg tudják tartani, a fejlesztések viszont még bizonytalanok. A díjnyertes virágos Csemő a többi településhez hasonlóan nyugodt képét mutatja a veszélyhelyzet idején. A községen egy koronavírusos betegről tudnak, de nincs pánik, betartják a csemőiek a szabályokat, sőt a szokásosnál is összetartóbbak, fegyelmezettebbek. Ennek a legfontosabb magyarázata az a folyamatos és korrekt tájékoztatás. Ők tudják, hogy hosszú évek óta az interneten, személyesen, telefonon, e-mailen bárhogy el lehet írni bennünket. Én mindig kérem, hogy nem a boltból és ne egymástól, hanem hivatalos forrásból tájékozódjanak, tehát veszélyhelyzeti kommunikációt megelőzően, és ez volt nálunk a rend, írhatnak akármikor, ha nem hétvégén, azt megköszönöm, de hogy kapnak választ a kérdésekre, és föltehetik, és ezek megtörténtek az első időszakban is. Köszönet és dicséret illeti a csemőieket a fegyelmezettségükért, tette hozzá a polgármester. Lakos Roland arról is beszélt, senki nem maradhat ellátatlan. Az önkormányzat minden segítséget megad az időseknek és a fiataloknak egyaránt. A gyermekétkeztetés is zavartalan, már a veszélyhelyzet első napján felmérték az igényeket. Nap mint nap több mint 120 gyermek kap ételt. Összesen 4 kiadási ponton jelentkezhetnek a szülők, és a választásuk szerint a bejelölt mennyiséget, tehát 10 órai ebéd uzsonna, vagy éppen csak valamelyik kis étkezés a meleg ebéd mellett, amit igényelnek, megkapnak, aláírják és vihetik minden nap. A polgármester köszönetet mondott a Losonci iskolának a közétkeztetésben nyújtott együttműködésért. Lakos Rolandot arról is kérdeztük, gondot okoz-e a költségvetési egyensúly megtartása. Én azt mondom, hogy nem okozhat gondot, a csemő működésben biztos, hogy nem fog gondot okozni, a működés minden egyes feltétel esetén garantált, itt a fejlesztéseket kell újra átgondolnunk. Csemőnek több olyan pályázata is van, ami döntésre vár. Még minden bizonytalan, lesz-e döntés, ha pozitív a döntés, mikor valósulhatnak meg a fejlesztések. Közleményt adott ki tegnap a Toldi Ferenc Kórház. Mindenki számára kötelezővé tették a szájmaszk viselését az intézményben. Rövid híreink következnek.
Kötelező a szájmaszk viselése az intézményben. Erről közleményt adott ki tegnap a Toldi Ferenc kórház. Azt írják, a kórház, a rendelőintézet és a tüdőgondozó területén is kötelező ennek az egészségügyi védő felszerelésnek a viselése. Arra kérik tehát a betegeket és az esetleges kísérőket, hogy szájmaszkban érkezzenek. Akinek nincs maszkja, annak természetesen biztosítanak a kórházi dolgozók védelmét szolgáló készletből. Elkezdődött a Puskaporos utca burkolatának felújítása. Az ivóvíz hálózat rekonstrukciója után a szerelvényeket szintbe helyezik, a marás és a patkarendezés után pedig meleg aszfaltot terítenek le az utca teljes hosszán. Lezárták a Cegléd-Belceli vasúti átjárót, a Budapest-Záhony vasútvonal és a 40-es főút kereszteződésénél található átjáróban felújítási munkálatok kezdődtek. Az út pályaszerkezetének felbontása miatt a lezárt munkaterületen az áthaladás tilos. A Ceglédről induló buszok a Pesti útról a Fürdő úton áttérnek a Budai útra, ezért ideiglenes buszmegállót alakítottak ki a Fürdő út Pesti úti végénél. A jelenlegi nehéz helyzetben még fontosabbá vált az immunerősítés, ennek pedig egyik jó módszere a méhészeti készítmények fogyasztása, mondta Petneházy Antal méhész. A méz, a virágpor, a propolisz és a mépempő rendszeres használata hozza meg a kívánt eredményt, tehát nem csak akkor kell figyelnünk magunkra, amikor betegek vagyunk, a megelőzés a legfontosabb. A mézfogyasztás kiemelt fontosságú, és ezen belül is a termelői mézek használata, mondta Petneházy Antal méhész. Cegléden is környékén számos jó minőségű termelői méz kapható. Ezeknek a minőségét a méhész maga garantálja, és az immunrendszer erősítésébe ebbe a koronavírusos időszakban különösen fontos, hogy erősítsük az immunrendszerünket. Egyébként az a lényeg, hogy ne csak akkor fogyasszunk méhezet, amikor már megbetegszünk, hanem szinte ez egész éven át, hogy az immunrendszer folyamatosan meg legyen erősítve, és nem csak mézet, hanem különböző méhészeti készítményeket is fontos, hogy a méz mellé fogyasszunk, ez a virágpor, propolisz és a mélypempőt értem. Ezeknek is fontos szerepe van az élettani hatások. Jó. A rendszeres mézfogyasztással kiválóan erősíthetjük az immunrendszerünket, bár az sem mindegy, hogyan fogyasztjuk. Forró teába például nem érdemes tenni, hiszen 45 fok felett a mézben található enzimek és vitaminok, melyeket a méhek adnak hozzá, elillannak. Így a visszahűtött italba kell a mézet beletenni. Felnőttek számára naponta egy teáskanál, téli időszakban pedig egy evőkanálnyi méz elfogadott és javallott is, mondta. Petneházy Antal arról is beszélt, hogy az elmúlt 100 év legenyhébb telén vagyunk túl, ez a méheknek nem jó. Kifejezetten rossz, nem a természetes időjárási viszonyok voltak, és a fő problémánk nekünk a tél után egy jól induló tavaszi időszak volt, amiben március végén kemény fanyokkal bejött a télies időjárás, és ez nekünk egy nagyon kritikus időszakot eredményezett, abból a szempontból, hogy a méhészeknek a fő bevételi forrását az akác jelenti. Pillanatnyilag az akác úgy néz ki, hogy nagyon komoly fagykárokat szenvedett. Az akác jelenleg rügypattanási állapotban van, a fagykár miatt sérült a növényzet. A méhészek abban reménykednek, hogy a fák korona szintjén nem volt akkor a fagykár, és a virágok nem sérültek, mondta Petneházy Antal. A metszés, a lemosó permetezés és a különböző talajgondozásra is nagy figyelmet kell fordítani a tavaszi kerti munkáknál, mondta Kovács József, kertész. Télen alig volt csapadék, a talaj nagyon kiszáradt, így a megfelelő öntözés és locsolás is fontos. Igazi tavaszi idő köszöntött be, így sokan szánták rá magukat, hogy rendbe tegyék kertjüket. Híradónk Kovács József kertészt kereste meg azzal kapcsolatban, hogy melyek a legfontosabb munkálatok ilyenkor. Legelőször a metszés, ami már nagyon sok helyen túl kell, hogy legyenek. A második ugye a lemosó permetezés, amire talán ott hívnám fel a figyelmet, hogy lehetőleg környezetbarát szerekkel dolgozzanak, egy 1%-os bordóilés sok esetben elég, és ugye a másik az, hogy a méhkimélő technológiára vigyázzunk virágzásba, mert ugye tudjuk, hogy a méhekkel is mekkora baj van. A másik munka ugye, hogy az egész télen alig volt csapadék. A talaj teljesen ki van száradva.
Hát a locsolás, az öntözés, meg kell nézni, a rendszereket működnek-e. A gyepszellőztetésnek nem tulajdonítanak nagy jelentőséget, pedig nagyon jó hatással bír. A szellőztetőgép hatására felszabadulnak a földből a mérges gázok, és nő a növények gyökerének oxigén ellátottsága. A díszkertekben is el lehet kezdeni a metszéseket, illetve a gyümölcsfákon is fontos a ritkító metszés, hogy szellősek legyenek a koronák, mondta. A kertész arról is beszélt, nagyon hiányzik neki az a sok program, ami a birtokán szokott lenni, de most a járványveszély miatt nem kivitelezhetők. Ez megvisel engem is, meg azokat is, akik jönnének. Ugye óvodások, iskolás csoportok szoktak jönni környezetvédelmi bejárásokra, ha úgy mondjam, itt a Gerjepart mellett, és tananyagot is adok nekik, biztosítok ehhez, persze minden korosztálynak, amilyen illik, meg egyéb vendégeket is várunk ugye az országból, majd a levendula szüretre, hogy mi lesz, nem tudom. Vagy most éppen aktuális lett volna, május 1-én a városvédők itt tartották volna a majálist. Hát sajnos ezek elmaradnak, de bízok benne, hogy ha a jobb időben jön, be lesz pótolva, és szeretettel várunk itt mindenkit. Kovács József azt is elmondta, nyugdíjba vonulása óta sokat dolgozik a saját birtokán, de még mindig épít kerteket, és az esténként kerttervezéssel is foglalkozik. Rászoruló családok támogatására nyitott alszámlát a Pest megyei Szabadidő Sport Szövetség. Elsősorban azokat a családokat kívánják segíteni, ahol van utánpótlás korosztályban sportoló gyermek. Az adományokról háromtagú bizottság dönt. A Pest megyei Szabadidő Sport Szövetség pénzadománnyal segíti a rászoruló családokat. A Sportszövetség PEMESZ Segítség C19 nevű alszámláján különítik el a beérkező összegeket. A 11-74-20-25-24-43-50-80-as bankszámla számon. A kezdeményezés Jezernicki Attila ügyvezető elnök nevéhez köthető. Húsvét előtt a feleségem jött haza, ő a gyermekhelyi szolgálatnál dolgozik, hogy többen jelentkeztek úgy, hogy nem tudják a gyógyszert sem már kifizetni, és mi már korábban gondolkoztunk arról, hogy valamilyen módon támogatást kellene adni a sportban résztvevőknek. Ugye a szervezetünk az elsősorban a lakossági sporttal foglalkozik, és arra gondoltunk, hogy összekapcsoljuk ezt az utánpótlás neveléssel, illetve ugye a sportban több ezer gyerek sportol utánpótlás nevelés szinten, de azok is különböző családokban nőnek fel, és mi azt szeretnénk, hogy ott, ahol a legnehezebb helyzetbe kerültek a járvány miatt is, ott tudjunk segíteni. Az elnök elmondta, jelenleg 150 ezer forint áll rendelkezésre, amit a szövetség és az elnökség tagjai utaltak a számlára. A magánszemélyek adományain túl számítanak azokra a nagyobb cégekre is, akik szívesen segítenek a rászorulókon. A befolyó összegből legfeljebb 50 ezer forintig tudják támogatni a családokat. Az ügyvezető elnök azt is hozzátette, erre viszont többször is lehet pályázni. Arról pedig, hogy kik kaphatják meg, egy háromtagú bizottság dönt. Hánka Levente lelkész úrral és Szabóné Kökény Erzsébettel leültünk megbeszélni, hogy milyen legyen az elosztás módja, és egyáltalán kiket támogassunk, mert ugye ez egy nagy város, és mindenkire nem tudunk sajnos erre figyelemmel lenni, és ő az a két személy, akiknek a szakmai tapasztalatába bízva fogjuk majd ezt az összeget elosztani. Nyilván van a látókörükben is olyan, és várjuk az edzők, testnevelőknek a jelentkezését is, akik ugye képbe vannak azzal, hogy kik azok a gyerekek, akik még rosszabb körülmények között élnek. Jezernicki Attila arra is felhívta a figyelmet, hogy a támogatás összege gyógyszerre, kötszerre, közüzemi díjak befizetésére, élelmiszerre és a havi társadalombiztosítási járulék befizetésére fordítható. Szombaton 0 órától újra korlátozás lép érvénybe a Budai úti Szabadidő Parkban. Vasárnap éjfélig a fürdő melletti Kondi Parkot, a mögötte levő kiserdőt és dombot, a futókört és annak környezetét, valamint a Murvás parkolót átmenetileg lezárják. Ezek voltak legfrissebb híreink, híradóval legközelebb hétfőn jelentkezünk. Szép hétvégét kívánok, viszontlátásra!